Jártatok már a négyszögletű kerekeltőben? Akkor nézzétek meg, hogy él ott Mikka Makka a barátaival. Van egy hely a világon, ahol van sok barátom. Ott állt Vacska Mati Mikka Makka előtt, kicsit sírósan, kicsit nevetősen, egy szóval úgy, ahogy szokott. Mikka Makka, ugye te mindent tudsz? Egyszer már beszéltünk erről. Na ugye? Mit na ugye? Akkor megállapodtunk abban, hogy majdnem mindent tudok, avagy majdnem tudok mindent, vagyis hogy mindent majdnem tudok. Ez az, emlékszem. Emlékezni, azt tudtok, azaz, hogy csak emlékezni tudtok. Nem értem pontosan, mit mondtál. Nem baj, nem azért mondtam. Egy kérdésem lenne. Mikka Makka ábrázata azt mondta, elő vele. Ugye nekem van születésnapom? De még mennyire? Tudtam, hát mégis igaz. Születésnapja mindenkinek van. Jó, ezt tisztáztuk. De mikor? Hogy mikor? Nekem például december 1-én. Neked, de nekem mikor van? Honnan tudnám azt én? Neked kéne tudni. De nem tudom. Ajaj, azaz, hogy még sincs születésnapom. De ha egyszer van. Mikor? Például ma. Kedden? Tehát minden kedden? Azt már nem. Milyen kedd van ma? Április 15-e kedd. Na akkor ez az április 15-én születtél. Nem lehetne inkább kedd? Hogy kedd? Hiszen kedd van. Hogy minden kedden születésnapom legyen. Azt már nem. Csak minden április 15-én. Egy évben mindenkinek csak egyszer lehet születésnapja. Kár. Mikka Makka mélyen elgondolkozott. Tényleg kár. De hiszen akkor mit akkor? Már április 15-e van. És akkor mi van? Hát a születésnapom. Jé, majd elfelejtettem. Isten értessen. Fiúk, Vacska Matinak születésnapja van. Isten értessen. Isten értessen. Csak elég furcsa. Már 15 éve ismernek, és eddig egyszer sem volt születésnapja. De neked van, az mindjárt más. Isten értessen sokáig, akkor elérjen sokáig. Összedugták a fejüket, sutyuru-mutyuru, Vacska Mati meg úgy tett, mintha hozzá se hallatszott volna el, hogy döm-dödöm azt mondja, hogy döm-dödöm. Ezt pedig csak az nem érti, aki mind a két fülére süket, vagy még annál is jobban, mert hogy döm-dödöm azt mondta, adjunk ajándékot az ünnepeltnek. El is futottak mindjárt. Vissza is jöttek mindjárt. No és a kezükben, no lám a kezükben, oda néz a kezükben egy cserépvirág. Úgy hívták, Vacska Mati virágja. zajlott le az a születésnap. Aztán elmúlt, sok kedd elmúlt, de egyik sem volt Vacska Mati születésnapja. A virág meg, uram, fia, szegény Vacska Mati virágja. Azt hiszitek, törődött vele? Nem törődött! Azt hiszitek, öntözte? Nem öntözte! Azt hiszitek, kapálgattak? Nem kapálgattak! Azt hiszitek, rá is nézett? Nem nézett rá! Egészen addig, amíg nagy mérgesen azt nem mondta Döm-Dödöm, hogy Döm-Dödöm! Hallottátok? Döm-Dödöm azt mondta, hogy Döm-Dödöm. Bizony nem
Miért haragudjatok? Hát akkor gondol! Hát akkor öntöz! Hát akkor törődj vele! Vacska Mati nekiesett, öntözte reggeltől estig, kapált a naphosszat, csak úgy serceget szegény virággyökere, és 2 nap múlva azt mondta: Öntöztelek! Kapáltalan! 2 napja csak veled foglalkozom! Mégis kornyat! Mégis hermat! Mi lesz már? Tessék sárgállani! Tessék zöldállani! Tessék lilállani! Tessék kékállani! Mit képzelsz? Hónapokig nem törődtél vele, és most azt hiszed 2 nap alatt virulni fog? Zöldállani! Sárgállani! Lilállani! Kékállani! Nem. Úgy határoztunk, hogy elvesszük tőled a világot. Jaj, ne! De igenis elvesszük! Csodálkozva néztek rá. Azt mondod, hogy kérdezzük meg a virágot is? Megkérdezték hát a virágot is. Akarsz Vacska Matinál maradni? Igen. De hiszen nem öntözött. Tudom. De hiszen nem kapálgatod. Azt is tudom. De hiszen rá sem nézett. Azt is tudom. Aztán meg agyon öntözött. Azt is tudom. Agyon kapált. Azt is tudom. Serpat lettél. Azt is tudom. Csenevész lettél. Tudom. Akkor meg miért maradnál nálam? Azért, mert szeretem. De miért szereted? Csak. Meglátod! Rendesen öltözlek, kapálgatlak, törődöm veled ezután. Hiszi a piszi. És Vacska Mati olyan boldog volt, amilyen még soha.